Szűrd át a terepet, hát ha rábukkansz valamire. A radarom téves jelzéseket ad, valószínűleg egy óriási elektromos radar működik a környéken. Oké, akkor a hőérzékelőket. Változó hőmérséklet, egy föld alatti hővezetéke haladunk. Rendben, lelassítok egy kicsit. Tégy meg mindent, amit lehet, mert így is tovább megyek. Ettől féltem. Michael, találtam valamit, de fogalmam sincs, mi az. Ez mi volt? Különleges harckocsi. Mennyire súlyos a sérülésed? A hátsó stabilizátor kiment, a vonórendszer nem működik. A molekuláris páncélvédelmünk megszűnt. Az lehetetlen. Teljesen védtelenek vagyunk. Michael, felejts el engem, és csak a saját életeddel törődj. Nem hagylak cserben, pajtás.